Jó reggelt! Ultra készen. Erről van itt nagyba szó. Azon gondolkozok, hogy szerusz. And what's your final destination? New Zealand. Oh my god. Hello, jakkok! Kicsit úgy vagyok, mert belennék rúgva, vagy nem tudom. Aha. Ez az! Gáz! Ne kuplungolj, gáz! Hú, kicsit kezdtem el fáradni. Szalma krumplit akarok. Jó reggelt! Innen az Alibaba Pamir Hotelből megérkezett a reggelink, és kaptunk a tulajtól egy videó erejéig egy Badakhshan eredeti ilyen autentikus kalapot. Remélem, hogy jól áll, én még nem is láttam magamon, majd a tükörbe megnézem, de nézzétek csak milyen menő. Attilának is van, azt mindjárt megmutatom. Lényeg, srácok, ma kezdünk felmászni Murgáb irányába 4000 méterre, elhagytuk a Páncs folyót és megyünk fel a hegyekbe. Reméljük, hogy a magaslati levegőt fogja bírni Ragnar is és mi is. Tartsatok velünk, mutatom a reggelit. Tejberizs, palacsinta, gondolom házi sajt, szalámi, egy kicsi vaj, tojás, cukor, minden játszik, ami kell. És valami 35 euró volt talán. Kétfőre Reggelivel a dolog, és még mostunk is. Na de add csak ide azt a telefont, hogy mutassam meg a tadzsik orcádat. Hello mindenki! Attila, mondjál valamit, mert az emberek nagyon élvezték, amikor bekapcsolódtál a videóba. Tadzsikon? Ne, inkább ne. Hát én azt szeretném mondani, hogy nekem fantasztikus élmény, hogy 2,5 évvel ezelőtt télen is itt voltam. Ugyanebben a hotelben, és hihetetlen, hogy ismét itt vagyok. És tudom, hogy mi vár ránk, mivel hogy a 4655 métert megmásztam, ma még jó lesz, de holnap lesz fejfájás. Úgyhogy ti is írjátok meg kommentbe itt Alpánál, hogy vészelétek át ezt, hogy holnap majd hogy tudjuk átvészelni. Vagy valami jó tippet adjatok. Valami jó tippet adjatok. De ne ilyet, hogy vegyed be ezt a gyógyszert, azt itt már hegyekben nagyon nem még kapok. bolt sincs Alpát, mondta. Na, de hát mi örülünk, hogy ilyen sokan feliratkoztatok Alpát csatornájára, hiszen megérdemli, és alig várom, hogy megfürödjön. Valahol. Na hát ez most eléggé kétértelmű volt, a tegnap is tusoltak. Na jó van. A lényeg az, hogy megszerettem a Nescafét, de majd megállunk valahogy, csinálunk egy normális kávét. Gyótinost már rég hiányzik. Ugye? Kell csinálni. Okay. Yeah. It will be after 50 grand vodka will be 1 hour. No, 1 hour is too long. Jó, srácok, ő itt a tulajdonos, és képzeljétek, hogy jövő héten, how many guests you will have next week motorcyclists? 25? 15th 15th. of the June 20. 20 motorcyclists, and they are go to the Pamir. Yeah, they are coming from Dushanbe and go through Wakhan Valley to Rosh. And what you said something about the Bakhan Valley yesterday is not so good now, the road condition. No, it's okay. It's okay. Because of the rain and trucks? No, it's this district side is Yeah. not so good, but that side is not rain, not snow. And here we are going to Murga now, not the downer part. That one is It's so is wider. closer. Okay. And say something about the people here in this region. It's okay. The people are good people. Good people, they are working hard. Srácok, itt hagyom a hotelnek Hotel Alibaba Pamir, right? Pamir Alibaba, bocsánat. Hotel, itt hagyom az elérhetőségét, hogyha erre jártok, akkor nézzetek be, mert nagyon kedves a házigazda. Mostunk, wifi van, rendben van, tisztaság, minden van, és kaja is van, úgyhogy köszönjük szépen, thank you very much. Welcome, my brother. Nice to meet you. Na, hölgyeim és uraim, ultra készen. Kicsit adjunk a láncolajzásra, bár van, látjátok, egyik felől adja, másik felől eldugult, de én most már szét nem szedem, aztán megpucoljuk. Éppen azt beszéltük Attilával, hogy lehet, hogy mikor visszaérünk Kazahsztánba, kapcsoljon be a Helight-ot közben. Amikor visszaérünk Kazahsztánba, akkor Almatyba muszáj lesz beiktassak én egy olajcserét minimum. No? Salam alaikum. Thank you. Salam alaikum. Thank you.
Szóval beiktatunk egy olajcserét, mert az nem árt, sőt, és aztán meglátjuk. A mai úti célunk Murgáv, fent a nagyon-nagyon magas hegyekben, és remélhetőleg jó lesz minden. A magaslati betegségtől tartok egyedül, a többivel már megküzdünk valahogy. Láttátok a tegnap is milyen utakon mentünk, talán most is ez a régi szovjet hadiút lesz. Aztán majd mutatjuk a frankót. Köszi szépen, hogy nagyon sokan feliratkoztatok. Köszi szépen a kínai támogatást, meg úgy unblock az összes az összes támogatást. Na, és reméljük, hogy tényleg összejön Kína. Egy az, hogy most már tényleg országvilágnak kikürtöltük. Papírok el vannak küldve, le van beszélve minden, és na, oda kell érjünk 22-én, június 22-éig a kazakh-kínai határra, és ott fognak minket majd várni. Közben beszéltem Rokkal is, nem tud most még a kínai szakasz első részére becsatlakozni, de több mint valószínű, hogy amikor ez az Inner Mongólia, a belső Mongóliához érünk, akkor több mint valószínű, hogy becsatlakozik. Na, de hát ez még a jövő zenéje, addig még át kell menjünk a Pamiron, fel kell másszunk 4000 akárhány 100 méterre. Nézzétek meg azokat a hegyeket, na. Nagyon komcsi benzinünk van, oktán boosterünk van a Jaxgarástól, és kalandvágyunk az naná, hogy van, a többi meg majd kialakul. Feltöltöttük a vízkészletünket, és jelenleg 2132 méteren vagyunk az órám szerint, és majd ha megállunk még pár helyen, akkor igyekszek mondani magasságokat, de több mint valószínű, hogy vagyis nem is több, mert biztos, hogy 4000 valamennyire fogunk felmenni. Murgáv 304 km, Os 721. Na, úgyhogy egyelőre még ilyen lazába nyomjuk, de szerintem ahogy kezdünk felmászni oda, 2000 méter szint különbség lesz, úgyhogy biztos, hogy ott már hűvösebb lesz. Jelenleg 25 fok van, tök jó az idő. Elméletileg azt mondta itt a fickó is a boltnál, hogy ilyen útra számíthatunk, ami nem olyan rossz, aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz, hogy lesz. Fú, ez kemény nap lesz. És holnap Murgávból megyünk át Szárításba, ami már a országot is váltunk, mert hogy Tadzsikisztánból átmegyünk Kirgisztánba, és ott lesz egy ilyen 50 kilométeres senkiföldje fenn 4000 méteren, ott fogunk átmenni, úgyhogy kalandos lesz az elkövetkezendő 2 nap, lefoglaltuk a szállást. Ma Kanátnak, a testvérének a vendégházába fogunk lenni, de hát az már ott annyira fent van, meg annyira nem láttam még, tehát nem tudom, csak így sejtem, hogy annyira elszigetelt, hogy ott azért nem kell nagy dolgokra extrára számítani. Hideget is mondtak, tehát úgy néztük, hogy ilyen 0 fok lesz éjszaka, és 10 fok mikor odaérünk. Na, nézzétek, egy jó kis ilyen komcsi emlékmű, vagy egy ilyen dombormű, vagy mit tudom én. Na, mi megkezdjük a mászást, akinek tériszonya van, az kapaszkodjon belém, üljön fel hátra, öltözzetek fel, mert lehet, hogy hűvös lesz. Olyan vagány itt ezek a nagy kopárhegyek, és akkor a folyó mellett így egy, mit tudom én, egy pár 100 négyzetméteren ilyen zöld lugasok ezekkel a... bazd meg! Ezekkel a... addig nézem a lugasokat. Ezekkel a nyírfaszerű valamikkel. Nyírfaszerű, ezt nem kell kisipolni, igaz? Na, ez olyan, mint a nagybaszó. Erről van itt nagybaszó. Nagyon vagány. Ott láthattátok a tegnapi részben is, hogy itt azért a folyó mellett vannak ügyesen vetemények, meg mindenféle okosság. Na, ez már alagút, nem úgy, mint a tegnapi. Élvezem, mert úgy benn vagy az alagútban, sötét van, azt se tudod mi van, és egyszer kijön, és bum! Felszöknek a hegyek olyan magasra, hogy jaj. Hát egyelőre nem akarom elszólni magam, de ez így nem rossz ez az aszfalt. 21 fok lehet, szerintem hamarosan azért felveszem
a kabátot, mert inkább legyek kabáttal szellőzővel, az is fog valami szelet. Amúgy milyen Tadzsikisztán? Na, mire számítottatok? Mert én nem erre, őszintén. Sőt, Kazahsztán, meg Üzbegisztánnál se erre számítottam. Nem tudom, na. Üzbegisztán annyira nem jött be a forgalom, meg a rossz utak, meg a radarok miatt, de amúgy az emberek tényleg kedvesek voltak. De Tadzsikra nem tudok semmit mondani rosszat, hát nézzétek meg mi van itt. Jó, az utak ott az offroad szakaszon, de ez van. Például ahol megálltunk teázni, hát az is nagyon komoly volt az öreg. Mesélt valamit, aztán nem tudom, hogy igazán nem miről beszélt, pontosan mindent nem értettünk, mert nem volt net, hogy fordítózzunk. De azt mesélte, hogy Ewan McGregor, tudjátok, long way round, long way up, long way down, mit tudom én, ő járt ott annak idején, és hazamegyek, ha eszembe jut, meg fogom nézni a tadzsikisztános epizódot, mert akkor benne kell legyen az öreg is. Azt mondja, hogy ott álltak meg, ettek, itt mentek el, stb. Na, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy tényleg ott van, mert nem tudtam képet mutatni róla, mert eleinte Conor McGregort mondott. Úgyhogy nem tudom, na mindegy, ez csak egy ilyen zárójel volt. Amúgy ma van, ugye tegnap volt 3 hete, ma van 22. napja, hogy kalandozunk, és holnap dől meg a rekordom, ugyanis az afrikai kaland volt idáig a leghosszabb, 22 napos, és ez még csak 1/3 a mostani kalandunknak, úgyhogy azon gondolkozok, hogy szerusz, azon gondolkozok, hogy ha hazamegyek, milyen videót teszek ki fogja nézni, hát ezt überelni hogy lehet? Mindegy, egyszer hazamegyek, pihenés lesz, és utána pedig meló, mert ugye nekem még oké, hogy most 60 napig itt húzom a gázt, félig munka, félig hobbi, de otthon, ahogy hazamegyek, még 50 valahány napra be vagyok írva túravezetésre, úgyhogy lesz itt még motorozás, szerintem idén lesz a legmaxabb. Már benne van ugye egy Grand Canaria, amúgy, ahogyha nem láttátok, érdemes megnézni, és jövőre velünk tartani, 2 túrát is szervezünk, úgyhogy tényleg, na, az egy olyan hely, hogyha nem voltál ott, akkor mindenképp el kell menni, mert nem a világi, ami ott van. Amúgy, na, úgyhogy lesz mit nézni, lesz hova menni, nektek csak annyi a dolgotok, hogy megosszátok, feliratkozzatok, támogassatok, hogyha szeretnétek, nem kötelező, és én majd nyomom a dumát, meg a sót, és mutatok olyan hegyeket, hogy be fogtok kaxizni. Szerintem azt javaslom, hogy mindenki ígyon meg egy pohár pálinkát, ha már nekünk nincsen, hogy nehogy a végén megcsömöröljünk, itt annyi hegyet lássunk. Mit szóltak a hegyekhez? Alakul a látvány. Fáztok-e? 19 fok van. Amúgy most beszéltem nemrég, valamennyire tudtunk beszélni WhatsAppon Derzsi Szabi barátommal, és innen is üdvözlöm őket, mert nomád túrán vannak, ugyanis Szabi a Daimler MC Nomadsnak a tagja. Tudjátok, ők szervezik a Tinker Ride Stay Alive motoros rendezvényt, és ők szervezik a Vásárhely mellett kerelő Szentpálon Bálint Levente barátommal együtt a Wide Road vezetéstechnikai képzést, amit én is szoktam szervezni Székelyudvarhelyen, és meg szeretném köszönni innen is a Daimlernek, magának a Daimler MC-nek, és a Daimler MC Nomadsnak is, hogy ilyen sokat tesz az otthoni motoros közösségért, és rendezvényekkel, meg mindennel, mert na, muszáj valamit csináljunk, hogy hogy a fiatalok is, a fiatalabbak, mint én is, valamilyen szinten
be tudjuk vezetni őket ebbe a motoros világba, legyen szó túrázásról, motoros találkozókról, bármiről, képzésről, tök mindegy, hogy milyen motorod van, attól még motoros vagy, és na tényleg köszi a Daimler MC-nek és a Daimler MC Nomadsnak is, mert nagyon sok barátom van ott, és tudom, hogyha bármi van, akkor számíthatok rájuk, és igyekszem én is kivenni a részemet bármilyen rendezvényükből, hogyha időm és energiám engedi, és hozzátenni valamit én is, hogy még jobb legyen, úgyhogy köszi srácok, jó túrázást nektek, és találkozunk hamarosan, hogyha hazaérek. Ja, és még valami, nagyon szépen köszönöm a WhatsAppos videóüzenetet, nagyon megható volt, és meg is nyomom a piros gombot, mielőtt megint meghatódnék. Fontos közlemény, hölgyeim és uraim, a tegnapi és egy héttel ezelőtti videóban lévő térkép, hogy kb. Hogy haladunk, hol haladunk, az nem pontos, tehát nem egy hivatalos Google Maps-en alapszik, hanem csak egy ilyen szemléltető, hogy kb. Hol vagyunk, úgy a nagyvilágban, tehát senki ne induljon el azután, vagy ne kapjon benne hibát, mert ez csak így állítom össze azért, hogy kb. Lehessen látni, hogy milyen szakaszokat jövünk, hány kilométereket és kb. Hol tartunk. Tehát például nem ilyen egyenesen jövünk, ne higgye senki, csak így adja ki a program, amivel készítem. Az már nagyon bonyolult lenne, hogy most mindegyiket még Google Maps alapján berakni, vagy ilyesmi, de majd a végén a teljes nagy térképet szerintem már úgy fogom csinálni. Na, mivel itt úgyse lehet nagyon eltévedni, ezért úgy döntöttem, hogy az Aocsin így hagyom nektek, hogy lássátok, hogy nőnek vagy csökkennek a magasságok. Ez a fokot jelzi, hogy milyen, gondolom, nem tudom, szélesség. Heading M azt írja. Felül van a sebesség, hogy mennyire megyek, és itt alul az altitude. Ő, hogy győzte. Amúgy aki Aocsit vagy Carpuride-ot venne, használja a kódomat, ezzel is támogat engem. Plusz kap egy nagyszerű kütyüt, ezt amúgy már mondtam, de ezt az Aocsit Afrikában is használtam, úgyhogy benne van a kilométer, és kutya baja. Na, itt van egy falucska, jó hideg folyóval, 3555 méteren. Nem tudom, hogy mit érzek, de valamit érzek azért. Egy kicsit úgy a fejem úgy kezdett nyomni, és az órom kb. Olyan, mint amikor úgy kezd az ember megfázni. Hello! Hello, Alpar, nice to meet you. Hello. Hi, Alpar, nice to meet you. Nice to meet you again. And what's your final destination? New Zealand. Oh my God. Okay, you win. We are going to China, Mongolia, and after Russia, and we are heading back to Europe. Great. So New Zealand, oh my God. And how many days you plan to spend on the 1 year? But you've been a lot of places, I see from the... Yeah, it's nice. So, and you didn't choose the Wakan Valley? No, this one I think it's enough for us. Now we have a long journey, so... And I also spoke with the guy from the hotel, and they said maybe the Wakan Valley is not so good at the moment. Oh, thank you very much. We also decided to choose this. We thought about it to take the Wakan Valley, and we had the first problem out the first Frame? from Dushanbe. It's broken. Oh, So I have the same luggage system, so I hope it doesn't break. yeah, one.
And from New Zealand you send back the bike or? Yeah, if it's not damaged. Yeah, or leave on the scrapyard and that's it. Yeah. No, but we are planning to. Actually, you are the first bikers on the road from Dushanbe who we see and we stop. Yeah. We saw two guys with the KTMs, maybe you saw them as well. Okay, I wish you a nice trip Thank you. and we follow each other, and just in case you need something, just contact us. Yeah, maybe. Yeah, we are Murgab and after Osh. So maybe we go this on. Yeah, Saritash and Osh. Na, annak, aki nem értett volna mindent, a fickó és a csajszi mennek Új-Zélandig. Egy évük van rá, én pedig irigy vagyok. Ne, jó, ez így nekem. Vadkempingeznek is, és Dushanbétól errefele az úton eldőlt a csajszi, és ugyanolyan táskarendszere van, mint nekem, az SV Motec, ez a Vesis, és eltört az egyik support, az egyik tartója, és meg kellett heggesszék. Azt hittem eleinte, hogy a rázkódástól lett baj, de nem. Na, közben jövögetünk 3587 méteren. Kérdeztem, hogy mi a pálya, hogy bírják, azt mondták, hogy teljesen rendben van minden. Azért ez kemény. Na, mit szól szívem? Vegyek egy F650-es GS-teket is, azt csapatjuk? Kemény így, amikor barátnővel, vagy feleséggel, vagy élettársal, vagy mit tudom én, így elindul az ember. Na, lássuk, egyet előzzünk, amíg még lehet. Amúgy ezek a kamionok el fognak tűnni teljesen Murgáb után, mert Murgábtól 70 km-re van a kínai határ, vagy valami ilyesmi. És akkor már egy kicsivel nyugisabb lesz. Itt most jó az út, amúgy szerencsére nincsen baj, tudunk előzni is. Kérdeztem tőlük, Tirolból származnak. Mondom, hogy hát hegyi emberek vagytok, mi a véleményetek? Azt mondja, hogy hát Tirol innen nézve egy ilyen dombocska, ami ilyen 400 méternek tűnik kb. Na, alakul. A látvány is még mindig. Ők is azt mondták, hogy inkább lassabban mennek és a látványra koncentrálnak. Na, nézzétek meg ezeket a birkákat, meg a marhákat. 3713 méteren, bakke. Jó, mindjárt 3008 lesz, azt a betyár. Na, jó, feljöttünk, mert már el is jöttünk, de hol eljöttünk, de hogy fel is jött, na, értitek. Szevasztok! Milyen endurozásban vannak. Na, még ilyet nem láttam élőbe. Hello, jakkok! Nehó vagyunk, bakker! Az ott milyen madár? Szédülök, vagy csak úgy érzem, hogy szédülök? Uah! Jakkok, hol vagytok? 3861. Na, erre varjatok gombot, haha! Bonét is vannak. Hello, jakszikák! Jakszikák! $4235. Kicsit úgy vagyok, mert be lennék rúgva, vagy nem tudom, olyan szédülősbe, így mikor mentünk nem volt baj, de most, hogy így megálltunk, hát kicsit furcsa érzés, nem baj. Nem tudom, még megyünk-e lennebb, de most már jó, fenn vagyunk, 4225, azt hiszem. A few minutes later.
Wow! Ott egy motoros, eléggé nézi a motorját, kíváncsi vagyok, hogy mi van, de lehet, hogy az a kínai fickó, akit láttunk Kalájkumba. Hello! What's up? Ah, so no flat tire, no? Okay. Hi. Alpar, nice to meet you. I think I saw you in Kalaykum yesterday. You've been there? Kalaykum. Okay. So you want to pump up? Aha. Srácok, mi hol vagyunk? Nice. We have a same helmet, look. It's the same. Mine is Nex and yours is Touratech, but the Nex making for the Touratech. English. Okay. Same. Okay, goodbye. Na igen, őt láttuk Kalájkumba, ő is Kínába megy, de mi is Kínába megyünk. Fú, de szar idő van. És egyforma sisakunk, az övé Touratech-es, de a Touratechnek is a Nex gyártja. Láttatok már ilyen magasságban Devo Cielo-t, vagy Chevrolet, nem tudom, hogy hívják, Nexiát? Na most már igen, és ezt is az Alpars Moto Adventure-ön. Na azért mi? Nem semmi. Oda még fennebb megyünk. Jelenleg 4041-en vagyunk. Ó, még kimondani is durva, 4041. Mész egy tök jó út, akkor jön egy ilyen. Jön velünk a kínai fickó. Úgy látszik, mi vonzuk a kínaiakot. Vagy Kína vonz minket? Who knows, ki tudja? Egész jó. Jobb, mint azok a gödrök voltak. Bazd meg! Csak ez a homok. Na jó. Nem volt jó ötlet. De ott kimegyek. Hátraülsz, azt húzod neki! Beesett a csizmája, vagy mi lett? Bazd meg. Na. Ott mennyi. Nagy gázzal! Eresszed! Gáz, ez az! Gyere, ne törődj! Adjál gázt, itt simán el lehet jönni. Itt simán el tudsz jönni, én ott jöttem át. Csúsztasd meg a kuplungos, adj egy nagy gázt. Ez az, gáz, ne kuplungolj, gáz, semmi baj, né, laza. Húzzad neki, ne állj meg, csak a végén. Hát ilyen magasan és ilyen szép helyen még nem offroadoztunk, de ott akkora ködör volt, én sem tudtam átjönni. Kemény. De lenn miért nem tudtatok rakni 5 követte oda a végére? Ti láttok valamit? Mert én az égvilág... Na végre. Hülye szél, bazd meg. Na srácok, megálltunk, hogy Attila is öltözzön fel. 31 fok van, de olyan hideg szél fúj közben, hogy hihetetlen. Azért halljátok, itt tényleg a nagy büdös semmi közepén vagyunk. Nem is kicsit. És még azért van mit menni. Kicsit, mintha az ordulás abban maradt volna, bár még mindig 4000 méteren vagyunk. Na, te kipattantál, lelkem. Drága lelkem. Az ilyenekkel van a baj, látjátok, egy ilyet elkapsz. Na, Ragnar levette a szemüvegét, mert most nem fogok itt kínlódni vele, hogy visszarakjam, úgyhogy remélem, hogy nem ütődik be a lámpa. Ide fel van bogozva, innen el nem marad.
és mindjárt még ide is teszek, csak azért, hogy biztos legyen. Majd a szálláson megcsinálom. Megyünk? Tettek már 4000 méteren Nápoly szeletet? Én már igen. Megálltunk egyet, nagyon fúj a szél, de gyönyörű a látvány azért. Van ott lenne egy sóstó, és szedegetjük a kilométereket azért, de megálltunk egy kicsit, hogy kicsi édességet vigyünk be a szervezetbe. Most már jó vagyok, nincsen bajom, nincs az a nyomottság, lejöttünk 3900-on vagyunk. Vagy megszoktam, vagy nem tudom mi van, de most már egész jó. Minden oké. Köszi a sok kommentet, lájkot, meg minden. Hamarosan megyünk tovább, de nézzétek meg, hogy hol vagyunk. Hihetetlen, felfoghatatlan. Attila, mit mondanál a nézőimnek? Mondanál valamit? Igen, nagyon vagány, itt egy kis oxigénpalackot kérnék szépen. Bár nem az a baj, nincs oxigén, hanem az a baj, hogy jöttem, és éreztem, hogy szédülök. Kicsit Olyan másnapos fejünk van, részeg. Pálinkát is otthon hagytuk, vagy ott hagytuk a szálláson. Az egy barátom mondta, aki volt a Pamiron, hogy a Pamir nem adja könnyen magát. Tehát ezt a látványért meg kell küzdeni. Hát mi most megküzdöttünk, főleg ott a visszább azon az offroad szakaszon. Jó, és kezdőmotoros semmiképp. Tehát ez most megint kiderült. Mondtam én is, hogy ez semmiképp. Lehet, hogy nagy nehezen át tudtok menni, de szenvedés lesz. Szenvedés lesz. A csajszira leszek kíváncsi, vagy hát nem fogjuk megtudni, de... Azt hittük, máma, milyen relax lesz. Hát relax. Most már reméljük jó lesz az út is. Na, cserélek egy mikrofont és haladunk tovább. Csumi, csumi! Na, eddig nem láttunk motorosokat, most már eleget igen. Hello! Oops! Long time no see motorcyclist and now a dozen of it. Hi, nice to meet you. Alpar is my name. We are from Hungary. I'm from Barcelona. Barcelona. Where are you from? Hungary. Yes. Hello. Nice to meet you, Alpar. So where are you heading, guys? What's the direction? Well, we come from China. It's a strange way because we start in Barcelona, well in Croatia, 7 years ago. And 7 years, but only 20 days each year. And we cross the Balkans, Greece, Turkey, Georgia. Yeah, with the same way like we came 3 weeks ago. Iran. Iran, no Iran. Pakistan, China. Fucking hell. In 7 years you are on the road? Yes. No. No. And you leave the bike there. Na, skacok, kicsit dumiztunk itt a srácokkal, 7-en vannak, spanyolok, katalánok, és 7 éve nyomják úgy, hogy minden évben 20 napot, és ott hagyják a motorokat egy évig, utána hazarepülnek, és vissza is olyanokat meséltek, hogy a török-grúz határon, ahol mi már átmentünk lazán, 27 órát voltak, és 7000 eurót kértek motoronként, hogy kivihessék, mert mindig probléma van abból nekik, hogy egy évet ott van a motor. De most pont amikor a háború kezdődött, akkor Iránba voltak, azelőtt Pakisztánba, úgyhogy ezek nyomják 20 nap egy évbe, úgyhogy baráti társaságok, figyelem, így is lehet kalandozni, olcsó géppel, kicsi gép, könnyű gép, nincsen szarrá pakolva, és nyomják. Na, ilyennel is lehet találkozni az úton. Eddig hiányoltam motorosokat, már elég sokkal találkoztunk, úgyhogy ez így vagi volt. Nem tudom, hogy mi a település neve, ne kérdezzétek, de így néz ki. Vannak napelemek, meg minden. És talán jön valami szekció, ahol lesz sok munkagép.
Meglátjuk, még van egy 100-asunk, arra ad 2 órát. Ez nem olyan rossz akkor. Olyan jó kaját ettek, meg is kívántam, de most már nem. Azelőtt benyomtunk egy csomó nápolyt, úgyhogy nem volt most se idő, se kedve arra, hogy együnk. Azzal tüzeljenek, srácok. Ezt kiszárítják, a tehénkaxit, és azzal, na, meg támad a kutya. Nagyon foglalkozik, szia. Lemennék oda a másik oldalra, csak az előbb lementem, és majd nem tudtam kijönni, ott homokos volt, aztán nem tudom itt most milyen. Egész jó te! Haladós! De mit adjak nektek? Semmi nincs nálam. Hello! I don't have nothing. Hello! Kalatiet, nem tudom mi az. Adok pénzt, mert nincs mit adjak mást. Bye bye. Nem volt. Osztom, milyen szél van. Kisapáim. Szegény 2 gyermek, hát azoknak itt miük van őszintén, vagy mire vágyhatnak? Hihetetlen. Örüljünk és becsüljük meg, hogy hova születtünk és mink van. ...53, 55, bassza meg, 55 kilométerünk. Hogyha megyünk, akkor nincsen olyan baj, kicsit olyan nyomott vagyok, úgy fáj a fejem forma, de ha megállok, az előbb megálltam egyet pisilni, már nem tudom hányadik pisítem, iszom is a vizet mondjuk rendesen, de úgy képzeljétek el, hogy így a szemem sarkában ilyen csillogás, ilyen ragyogás van. És hogy nézek, kicsit úgy szédülök, émelygek, és akkor utána így csillog a szemem sarka. Hogyha megállunk. Attila is azt mondja, ő is szédül, hogyha megáll. Azért most már több órája jövünk ezen a 4000 méteres magasságon. Szerintem most már fáradtság is. És még 1 óra 8 percet ad a szállásig. Kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Csak ez az út már, fú, szép a Pamír, gyönyörű a látvány, de esküszöm már nem is nézem a hegyeket. Vagy ezeket a minden csodálatos szikladarabokat, hanem csak ezeket a rohadt gödröket egyet-egyet úgy elkapsz, pedig már fékezel, mindegy. Hú, kicsit kezdtem el fáradni. Plusz az éjjel is 1 óra volt, azt tegyük hozzá, na de 8 körül, fél 8-kor keltünk. Na mindegy, nem panaszkodok, csak helyzetet jelentettem, úgyhogy nem gondoltam, hogy ilyen ez a magaslati betegség. Lehetne sokkal szarabb is, hányhatnék, meg mit tudom én, gondolom. De ez az út, mert ha még lenne egy jó út, legalább 50-60-nal tudnál menni, de látjátok, nem ekkora gödrök vannak. Ez brutál metál, de ilyen te kaptál, vége. Már kaptam el egy párat, de nem tudom. Most már ez van. Át kell esni rajta, közben még van 1-2 kamion, azokat előzgetjük, de ami kurva szép, na tényleg, né ott is, csak nem tudok oda nézni, bazeg, nézzétek azt inkább, jó? Marika néni, hol tetszik lenni? Hú, srácok, 12 fok van, és én még csak a nyári brubekbe vagyok ez alatt, úgyhogy muszáj valamit magamra vegyek. De most már azért hűvös van, hogy kicsit azért most már a fasz ki van. Szép magyarul, de ezt felveszem, és már jó lesz. Hú. Na, így már is sokkal jobb lesz a komfort. Húzzuk, nyomjuk, csapjuk, űzzük, hajtsuk, amit csak lehet, csak már érjünk oda, meg kívánom a szalmapityókát.
nem tudom felfogni, hogy mondjuk még nem láttam Murgábot, de nem tudom felfogni, hogy lehet itt lakni. Fasza, egyszer eljössz, oké, de az biztos, srácok, hogy én következőkor ide akkor jövök, amikor zsírbőr aszfalt lesz, mert akkor nagyon vagány lehet itt végig csapatni, meg minden. Így is megvan a varázsa, és nem bánom, hogy ide eljöttem egyáltalán, csak azt mondom, hogy bakker, hát 274 km-t jöttünk 6 óra 4 perc alatt, és ez csak az, hogy járt a motor, még ezen kívül megálltunk, tehát 6 órája ketyeg a motor, és olyan gödrös, meg olyan offroad, hogy édes Istenem. Srácok, az előbb találkoztunk 3 francia biciklissel, csak nem kapcsoltam már a kamerát, mert már mindegy, de képzeljétek el, baszki, hogy azt a távot, amit mi ma megcsináltunk, vagy megcsinálunk, és még van 13 kilométerünk, 5 napja jönnek biciklivel, bazd meg. 5 napja ugyanezen a szakaszon, és mondom most már, hogy Murgába jönnek, igen, azt mondja, hát mondom már csak 13 kilométer, és azt mondja, hogy nem ma. Ma itt egyszer lesátrazunk. Hihetetlen, na ezt én nem tudom felfogni. Mondtam neki, hogy igazából ti vagytok az igazi hősök, mi ezekkel a motorokkal csak ilyen játszadozó gyerekek vagyunk. De bakker, nem tudom, hogyha valaki nézi ezt a videót, aki ilyen nagyon-nagyon hosszú távokat bringázik, az valamit írjon, hogy ez hogy lehet bírni, vagy ez hogy működik, mert nem tudom felfogni épésszel, komolyan tényleg le az összes kalapokkal, ennél már csak az keményebb, aki gyalog megy. Karl Buschby például. De bakker, ezt nem fogja fel az én kicsi székelyagyam, hogy ez hogy van. Hát nem gyenge ez a hely. Ó, de menő vagy, kis csaj! Az elmaradhatatlan főnökfotók. Valahol ott lesz, ott kint valahol a ház. Salam aleikum! Kanat? Kanat? Guest house, da? Okay, park here. There, okay. Gyorsan egyszer mondok adatokat, hogy tudjuk le, mert a fejem szakad lehé. Azt mondja. 313,7 km, 3,5 literes fogyasztás, 6 óra 50 perc, 46 km/h átlagsebesség, és mindjárt megmondom az aktuális magasságunkat is, csak ezt óráról is meg tudom nézni. Azt mondja, nekem 3525, na lássuk a harmadik, az Isten igaza, mit mond az Aucci. Azt mondja, hogy gyere bátyja. 3643. A magasság. Na, ennyi volt, megyünk, majd mutatjuk a házat. Na srácok, ez itt a mai szállásunk, Kanatnak a testvéréjéknél fogunk megszállni, és mutatom is. Előszoba, nappali, és ez itt a szobánk, és a földön fogunk aludni, ott azokon a piros valami csodákon, de van hálózsákunk, bazd meg, bejöttem csizmával, de hülye vagyok. Na, bocsi, van tusoló is, fürdő is, meg minden. Abba menjek ki, még meg nem lássák. Ó, bazd meg. Fáradtság. Na, amúgy belülről nem rossz, kívülről eléggé olyan lepukkantnak néznek ki ezek a házak.
Hú, de van 4 génk, baszi. Az a nem semmi. Na jó, skacok. Megmondtuk a hölgynek, hogy orosz fordító, a szerencsére tud oroszul, hogy csinálj nekünk szalmakrumplit, semmi mást. Szalmakrumplit akarok. Na. Hú, hogy szedem a levegőt. Billog a fény, bocsi, ez van. Na csá! Na hello, innen Murgából. Itt vagyunk Kanátnak, a testvérének a saját házába, és van egy vendégszoba, azt már ugye mutattam az előbb, és nem kértünk semmi más, nem vágytunk semmi másra, csak szalmakrumplira. Vannak itt még lekvárok, meg péksütemény, meg gumicukor, meg minden játszik, és paradicsom, de azt Attilának át fogom transferálni. Hú, srácok, most egy kicsit már jobb bevettünk valamilyen gyógyszert, már annyira nem zúg a fejünk, de azért érezzük, hogy ez a nap kivette belőlünk a kakaót, és a holnapi nap még keményebb lesz, úgyhogy most gyorsan eszünk, állunk neki vágni, és holnap 4600 méterre, mi a hágónak a neve? 4650 méter az Akbaital Pass. Akbaital Pass, ezt fogjuk megtámadni, és onnan aztán majd másnap ereszkedni lefele. Tartsatok velünk, köszönöm szépen a támogatásokat Revoluton, a kínai projekttel kapcsolatban, és úgy unblock az egésszel. Köszi a lájkokat, köszi a nézettséget, köszi mindent, puszi, királyok vagytok, találkozunk holnap. Sziasztok!